Hello, sziasztok! Meg fogom mutatni, hogy egy rendőrségi szirénának milyen jelalakjai vannak. Itt van egy kis oszcilloszkóp, le van osztva a hang, hogy ne süketülj meg. És akkor nézzük, hogy elsőre. Ugye látod, hogy négyszöges, nem is kell ilyen magas. Ugye följebb jön frekibe, lejjebb megy frekibe. És ha tartod, akkor följön egészen. Meddig jön fölött a frekit, ott mérte, ha minden igaz. Ez 1,4 kHz. És ott láttad, hogy ott süllyed. A bekegő, na. Hát ez egy ilyen csúfjel alak. Ugye egy 860 egy hercet ír alapfrekinek, de ha most átlövöm másikra, ez 450 körül van, csúf négyszögjel. Igen, még egy másik bekegőt. Elég csúnya jelalak, látod, hogy még a tetején túllövéses is. Azt mondja, hogy mi lenne, ha egyszer menne le. Így most már utána nagyíthatunk úgy, hogy nem kell elégetni a műterhelést. Na így kéne. Single. És akkor most nagyítsunk bele, még egyszer single, végigfutott, és akkor most, ha bele nagyítunk, akkor így lehet látni, hogy milyen csúnya jelalak, ha itt tekerem az idővonalat, és ugyanúgy single-be, nézzük meg a szirénánkat is, csak másik, így kéne. Oké. És akkor most bele tudunk nagyítani. Szóval itt volt a szirénánk. Ugye aminek változik a frekvenciája, csak hát én nem tudom mennyire látjátok. Gyönyörűségesen szép. Jaj, nem ezt akarom, egy autót. Hogy ez azért egy szép négyszöggel. A bekegő meg nem. Még egy kicsit arrébb. És akkor még ránézünk a szirénákra. De mindegyik négyszöggel alapú. Látszik, hogy változik a freki. Itt is freki változás van, csak gyorsabb. Még gyorsabb. És a legérdekesebb hangot ugye a bekegő, ami ezzel a csúf túllövéssel operál. Na, hogyha valakit érdekeltek a rendőrségi hangoknak a jelalakjai, akkor ez az volt. Iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Hello, hello!